Az apáca utazik a buszon. Leül mellé egy bajkeverő férfi, és elkezdi molesztálni, mire az apáca feláll, és szól a sofőrnek, hogy fegyelmezze az utitársát, mert nem hagyja béké. A sofőr odahívja a bajkeverőt, és ad neki egy tippet. Figyelj, haver, ha most békén hagyod az apácát, mégiscsak buszon vagyunk, hagyd békén azt az apácát. Ez egy nyilvános hely, sokkal látják meg minden. De tudod mit? Hallottam, hogy minden este 8 órakor kimegy a temetőbe imádkozni. Na, ha te is odamész és beöltözöd Jézusnak, azt fogja csinálni, amit csak akarsz. A férfinak tetszik az ötlet, megköszöni és leszáll. Este aztán elmegy a temetőbe Jézusnak öltözve. Ott találja az apácát, amint imádkozik. Apáca, én vagyok a te urad. Azt teszed, amit mondok? Jó, de hátulról jobban szeretem. A bajkeverőnek tök mindegy. Megtörténik a dolog, majd a végén lerántja magáról az álszakát, és felröhög. Ne. Én voltam a molesztáló a buszról. Erről az apáca is lerántja magáról a ruhát. Én meg a buszsofőr.